Ma a politikában igazán izgalmas dolgok nem a jobb oldalon történnek. Az oroszoknak ezt a 22-es kibertámadását szóvá tette Vladimir Putyinnak? Vagy. Úgy van. Orbán Viktor ma Kecskeméten tartott kampánygyűlést, és az eseményről egy olvasói tipp alapján mi is értesültünk. Amikor megérkeztünk, először nem akartak beengedni, végül azonban Orbán Viktor egyik sajtómunkatársa beinvitált minket, úgyhogy mi is meg tudtuk nézni, hogy néz ki egy ilyen gyűlés. Miniszterelnök úr, egy fontos, kérek szépen, Isten tartsa meg. Vigyázzunk magára nagyon. Látja, egyébként semmi bajom nem esett. A mama nevében is egyet, a nagymama kezébe. Megkérte a 86 éves mama. Isten tartsa meg. Milyen körből hívják meg ide az embereket? Mit tud ön? Mert ugye zárt körben kampányol, és Orbán Viktor, és nincs is meghirdetve, mi is csak egy olvasótól tudtuk meg, hogy itt fog ma kampányolni. Ezzel semmi probléma nincsen, mert néha kell, hogy az Orbán Viktor beszéljen a saját támogatóival. Minden családi körbe is megvan az, hogy az ember kizárja a külsősöket, és azt mondja, hogy beszélni akarok veletek, akivel egy családban vagyok. A polgári nemzeti keresztény közössége Magyarországnak egy kicsit kevésbé kiélezett veszélyérzettel rendelkezik. Ha úgy látja, hogy a dolgok jól mennek, és ő ezt látja, azt gondolja, hogy mindenki más is látja. De ez nem így van. Az ellenfél is harcol, nekünk is harcolnunk kell, meg kell győzni a híveinket. Ahhoz mit szólnak, hogy megjelent Magyar Péter is a színen, és úgy tűnik, hogy újabb kihívója lett a Fidesznek. Igen, hát én szerintem az ő nem lesz. Ebben a kampányban nem az a feladatunk, mint egy parlamenti választásnál, hogy meggyőzzük azokat, akik még bizonytalanok. Most nem az a dolgunk, hogy azokkal beszéljünk, akik maguk se tudják, hogy melyik lábukra álljanak. És ugyan a politikailag utat tévesztetteket visszavezetni a helyes útra egy szép feladat, de ez nem része a mostani kampánynak, nem ez a feladatunk. Se a baloldaliakat, se a bizonytalanokat nem kell győzködnünk. Nekünk egyetlen dolgunk van, ez pedig az, hogy a sajátjainkat vigyük el választani. De azt mondta a miniszterelnök, hogy most csak azokat kell meggyőzni, akik amúgy is fideszesek, és őket kell elvinni, mert hogy maguktól nem mennek el. De miért nem mennek el ön szerint? Hát most a nyugdíjasokat ez a Magyar Péter egy kicsit megzavarta őket. Ön tapasztalta a köreiben, hogy van, akit ez elbizonytalanított? Hogyne. És félreértik, de mi összetartunk, megyünk, és ezt nem engedjük meg. Hogy ellenzéki újságírók? És úgy kérdezik, mondták a nénnek? Telexnek forgatunk, ezt jó, elmondtuk. Tehát tetszik tudni, hogy egy ellenzéki újságnak. Tudom, jó, nem, szabad valami. Én a nyugdíjasok nevében vagyok itt. Nyugdíjasok nevében szólaltam föl. Elmondták a nyugdíjasok, hogy mondjam meg az elnök úrnak, hogy ez a nyálasszájú önnek semmire feltettünk való. Pár kérdést, akkor képviselő úr esetleg? Nyálasszájú semmire való, az csak a Platón ül meg. Most elnök úr itt egy székön van, az meg pódium, meg minden, de kampányol. Képviselő úr, akkor önnek is feltettünk pár kérdést, ha már így megszólított minket. Szóval, hogy a miniszterelnök úr azt mondta, hogy most az a feladat, hogy a fideszeseket kell elvinni, nem kell meggyőzni se a bizonytalanokat, se az ellenzékieket. Hogy ez egy új üzenet, nem? Korábban azért próbálták azokat is meggyőzni, akik nem feltétlenül voltak fideszesek. Ez egy kampánystratégia. A része minden párt ezt csinálja. Az utolsó hetekben már csak a sajátjaikat próbálják elvinni, hiszen azon múlik a választás győzelem, hogy ki tud jobban mozgósítani. Nem ez van a mögött, hogy azért azt érzik, hogy volt komoly lemorzsolódás a Fidesz táborából az elmúlt időszakban, és jelenleg most csak az kell, hogy legyen a feladat, hogy ezt a lemorzsolódást megállítsák? Én inkább úgy érzem, hogy az ellenzéki oldalon van lemorzsolódás, meg töredezés, nem a Fidesz tábor. De közvélemény kutatások szerint a Fidesz táborából is volt azért a kegyelmi ügy után, meg most Magyar Péter megjelenésével. Én úgy látom, olyan közvéleménykutatást ismerek, ami azt jelezte, hogy az ellenzéki tábor sokkal jobban lemorzsolódik és sokkal jobban töredezett. Tudom, hogy ma a politikában igazán izgalmas dolgok nem a jobb oldalon történnek. De hát a jobb oldal életében az a szépség, hogy nem túlságosan izgalmas. Mi a mindennapok szépségében bízunk. Reggel fölkelünk, általában amellett, aki mellett lefeküdtünk. Egyik nő, másik férfi nálunk, ennek már egy hagyománya. Fölkelünk, reggel elmegyünk dolgozni, elvégezzük a munkánkat, este hazamegyünk, gyönyörködünk a gyerekeinkbe, meg az unokáinkba, és haladunk előre, épül a családunk, épül a városunk, a falunk, és épül az ország. Ez a jobb oldal élete, nem túl izgalmas, de megvan a maga szépsége. És aki ennél nagyobb izgalmakat keres, az jobb, ha nem velünk barátkozik. A bal oldalon bezzeg van izgalom, mint látják. Ott van lögdösödés,
De ha igaz, amit mondtam, hogy nekünk nem kell törődnünk azzal, amit ők csinálnak, csak magunkkal kell foglalkoznunk, akkor nem kell még egy mondat erejéig sem minősíteni azt, ami baloldalon történik. Látják, én nem is teszem, nem csak egyetlen gondolatom van ezzel kapcsolatban. Ott minden pofon jó helyre megy. Hagyni kell őket, hogy lögdösödjenek, azt is pontosan tudjuk, hogy mi lesz a nóta vége. Most még lögdösödés, pofoszkodás, de a vége, a nóta vége mindig ugyanaz, összeállnak ellenünk, azt le kell majd őket győzni 26-ban, úgyhogy egy brancs az, mindannyian tudjuk. És ahhoz mit szólnak, hogy vidéken is ennyien kíváncsiak Magyar Péterre? Ugye eddig az látszott, hogy azért, aki ellenzéki pártban politizál, az nem tudott ilyen tömegeket vidéken megmozgatni. Hát most ugyanolyan, mint hogy hívják, ami volt ez a Márki-Zay Péter. Most van egy új ember, egy fiatal ember, lehet, hogy most azt hiszik, hogy megváltja a világot, de nem biztos, hogy megváltja. Tehát azt majd meglátjuk. Az a lényeg, hogy június 9-én a Fideszre kell szavazni. Ennyi. Mit szól ahhoz, hogy Magyar Péterre vidéken is ennyien kíváncsiak? Ugye korábban nem volt olyan ellenzéki politikus, aki ilyen tömegeket képes volt utcára vinni, mondjuk akár Debrecenben. Hát valószínűleg az újszerűsége. Egyébként Csurka István is nagyon sok embert ki tudott vinni az utcákra, utána kiesett a parlamentből. Nem gondolom, hogy ennek olyan nagy jelentősége van. Élesebbnek érzi a mostani kampányt? Kiélezettebbnek? Ugye sok elemző arról beszél, hogy kiélezettebb a helyzet, mint korábban. Szeretet és összefogás ereje, nézzen körül, azt fogja itt látni. Én inkább ezt mondanám, nem azt, hogy éles. És nem szorosabb most a verseny, mint korábban számított rá? Az a végén meglátjuk. Jó lesz ez. Az a jó, ha szoros, csak győzzünk. Meglátjuk a végén, hát ki tudja azt előre, nem? Ilyenkor nem okoskodni kell, nem nyomni. Jövendő. Egy nagy harcos vesztettünk a tegnapi nap során. Emlékezzenek rá, hogy Szlovákia is hosszú időn keresztül háborúpárti ország volt. Ott volt egy parlamenti választás, és ez a választással Szlovákia elindult ebben az ukrán-orosz háború ügyben a béke irányába, és ezt egy Robert Fico nevezetű miniszterelnök vezette ezt a folyamatot. És már egész jól alakultak a dolgok. Korábban egymagunk voltunk mi magyarok, akik a béke hangján beszéltünk Európába. Nagy nehezen már majdnem kaptunk egy társat, és ennek tettek most keresztbe, vagy lőttek keresztbe. Most már teljesen egyedül maradtunk azok, akik a béke hangján beszélünk, ezért nekünk kétszeres erővel kell dolgoznunk. Ez a következménye és tanulsága a tegnapi merényletnek. Kétharmad meg lett. Legyen. Meg háromszor jósoltam, háromszor jött be. És most is meg lett. A 26-os választás előtt is beszéljünk. Beszéljünk a 26-os választás előtt is. Jó, akkor is beszélünk. Megfogja. Kiszámolta, vagy megérezte? Megérezte. Már évek hosszú sora óta megérettem, és mindig bejött. És ahhoz mit szól, hogy a Fidesz vezető politikusai, például Szijjártó Péter rendszeresen jár Moszkvába, jóban van az orosz külügyminiszter, Orbán Viktor is találkozott Putyinnal. Ez egy rendszeresen, meg keletre is kell. Nála jobb külpolitikus nem is kellene. Egy pillanat, csak oda is megyünk szívesen, csak még hadd hallgassuk meg az urat. Ilyen öreg embereket kifaggatják. Idős. De miért? Hát ő el tudja mondani a véleményét. Ez miért probléma? Mi a baj, hogy öreg vagyok? Semmi probléma. Az a probléma, hogy a Oroszországban jóba kell lenni, mert a gáz, meg egyéb dolgokat, meg a paksra kapjuk a dolgokat, és ez csak jó baráti viszonyban lehet megcsinálni. Hogy miniszterelnök úr, hogy 2022-ben egy komoly kibertámadást hajtottak végre az orosz titkosszolgálatok a külügyminisztérium ellen. KKM-hez legyen szíves fordulni. Miniszterelnök úr, hogy az oroszoknak ezt a 22-es kibertámadását szóvá tette Vladimir Putyinnak tavaly? Mindent elmondtam már, nem fogok más kérdésekkel foglalkozni, csak a kampányra foglalkozom. De az orosz titkosszolgálat, hogy próbál, vagy akár be is tört, annak semmi köze nincs. Tehát ha engem megtámadnak, ha hozzám betörnek, akkor én vagyok a hibás. Tehát, hogy nyilván erre is fel kell készülni. Nem, de ezek után nem furcsa, hogy továbbra is ilyen jó kapcsolatot ápolunk az oroszokkal, úgyhogy megtámadták eközben a szomszédos országot, és a választók elől eltitkolták ezt, sőt, akkor még le is tagadták, hogy ez a támadás megtörtént. Ez az ellenségedet tarts közelebb magadhoz, mint a barátodat. Örülök annak, hogy Orbán Viktor szem előtt tartja ezt, és így bizonyos rálátása van arra, hogy
hogy mit fognak történni, és fel akar készülni. És ön nem tart az oroszoktól? Sokan azt mondják, hogy ha Ukrajna nem tudna ellenállni, akkor nekünk is félni kéne tőlük. Németh Zsolt is ezt mondta legutóbb. Hát a Németh Zsolt, én nem vagyok. Az oroszok biztos, hogy nem fognak háborút indítani Európa felé. Hányszor rágattak bele minket háborúba? Én elmentem Szarvasra, megnéztem a Mini Magyarországot azért, mert a 12 éves kislányom az iskolába tanulja, hogy az ország felét elvitték. A kislányom 12 éves. És azért vittük el oda, mert hogy az iskolába, hogy hallja, hogy oda lett Magyarország fele, ő még nem volt, nem élt. 12 kétharmada, és azt mondta, hogy anya, hol az országunk? Hogy lehet, hogy ezt elfelejtjük? Bárcsak akkor, az első-második világháborúban lett volna egy Orbán Viktorunk, aki nem lépett volna be. Ez az ország egy lenne. Oda kérünk, köszönjük szépen. Hogy ahhoz mit szól, hogy Magyar Péter ennyien kíváncsiak vidéken? Hogy ez mi zajlik? Na jó. Jó. Ezt nem tartanám a kezembe. Ócska, buzik vagy. Én nem vagyok buzi. Én nem vagyok buzi. Vagy buzi vagy. Úgy van. Nem baj, azt hát az. Édes Isten, ilyennel ide jönnek. Honnan tudod? Ki csinál? Lófúgy is szerintem. Elmondod, hogy miért jöttél ki ezzel a táblával ma ide? Szerintem egyértelmű. Nem szégyelli magát. Miért szerinted itt vannak a ruszkik? Szerinted itt vannak a ruszkik? Polgártok közben. Nekem 3 felnőtt egyetemet végzett unokámmal. Tudja, mit csinálna most? Ekkora világbajnok, Európa-bajnok kajakosító. Leköpnék magát. Én gratulálok önnek a gyerekeinek. Igazából a miniszterelnök úrnak szántam. Szerinted látta? Láttam, mert válaszolt rá, amikor kiszállt a kocsiból. Mit mondott? Hát azt mondta, mit is mondott, bakker? Felvállalja ezt a szöveget? Hát... Bocsánat, egy pillanat, tud várni egy pillanatot? Csak interjút csinálni. Csak egy mondat. Rajta van mind a 6 tonna intellektuál, ugye? Arra az oldalra. Oké, jó. Szóval mit reagált rá a miniszterelnök, amikor látta? Hát azt mondta, hogy hölgyeim, ezt nem kéne. De akkor is egyedül voltam, szóval nem tudom, hogy milyen többet szám, de lehet, hogy a gyógyszereit, ha beveszi, akkor jó lesz.